Készült Szarvasváros önkormányzata és a Magyarországi Evangélikus Egyház konzorciuma megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával. Köszönöm. A következő kísérletben a kémcsövekben négy oldat található. Ezek közül kettő egy tisztább oldat, másik kettő egy picit zavaros oldat. Konyhasó oldatról, tojásfehérje oldatról, szőlőcukor oldatról és keményítő oldatról van szó. Először is nézzük meg a tiszta oldatainkat. Hát tudjuk, hogy a konyhasó és a szőlőcukor ez vízben jól oldódik, tehát kiválasztjuk azokat az oldatainkat, amelyikben semmiféle kis zavaros jelenség nincsen. Próbáljuk meg ezeket az oldatokat azonosítani. A tiszta oldatok mindegyikével végezzük el az ezüsttükör próbát. Azt várjuk, hogy a konyhasó oldat, az egyik közül, ugye konyhasó és szőlőcukor oldatról van szó, a konyhasó oldat nem mutatja az ezüsttükör próbát, mert az ezüst a formül csoporttal lép reakcióba, azt oxidálja, miközben ő maga redukálódik, de a konyhasó oldatban nincsen ilyen csoport. Tehát a két oldat közül az az oldat, amelyik mutatja az ezüsttükör próbát, az lesz a szőlőcukor, amelyik nem, az pedig a konyhasó oldat. Hogy a kimutatás úgy történik mindkét oldathoz, mindkét tiszta oldathoz, ezüstnitrát oldatot adunk, amelyet egy kis ammóniával lúgosítunk. Lúgos közegben végezzük el a kísérletet. A kezdetben keletkező csapadék feloldódjon, annyi ammóniát adunk hozzá, és a két színtelen oldat mindegyikéhez teszünk ebből az ezüstnitrátból, és vízfürdőre tesszük. Hát vízfürdőre tesszük, ugye azt mondjuk, hogy az egyik az a konyhasó oldat volt, és az ezüstnitrát hatására már is kivált egy fehér csapadék, tehát ezzel már is egyértelművé vált, hogy ebben a kémcsőben volt a nátriumklorid, és nézzük meg, hogy a másik kémcsőben valóban a szőlőcukor volt-e. A vízfürdőre tesszük, kicsit várunk, és megnézzük az eredményt. Egy kis idő elteltével azt látjuk, hogy az egyik kémcső falán kivált az ezüst tükör, a másik kémcsőben megmaradt az ezüst klorid fehér csapadék, tehát a konyhasó az ezüsttel ezüst klorid csapadékot hozott létre, míg a szőlőcukor és az ezüst ionok egy ezüst tükröt választottak le. A következő két folyadékot, amelyek egy kicsi zavarosak, két zavaros folyadékot is, nem teljesen tiszta folyadékot is azonosítani szeretnénk. Tehát most már tudjuk, hogy az egyikben fehérje oldat van, a másikban pedig karbamid oldat. Az egyikben fehérje van, a másikban keményítő oldat van. Tegyünk, válasszuk szét ezeket az oldatokat, és tegyünk mindegyikből egy tiszta kémcsőbe valamennyit. Őket így egymás mellé rakom. És ezeket is egymás mellé rakom. A két kémcső tartalmához
egy kevés lugololdatot teszünk. Az első oldathoz lugololdatot teszünk, akkor ez az oldat erősen elszíneződött, ez egy mélyikék, de már majdnem fekete színbe megy át, ami azt jelenti, hogy ebben az oldatban volt nekünk a keményítő. Nézzük meg, hogyha a másik oldatba teszünk, akkor itt ilyen változás nem tapasztalható. Tehát jól látható, ha egymás mellé teszem, hogy az egyik oldatban jelentős színváltozás következett be, a keményítő a lyukdal, ilyen kékes színű színváltozást eredményez, sötétkék vagy akár fekete elszíneződést, míg a tojásfehérje nem. Tehát a negyedik kémcsőjünkben tudjuk, hogy tojásfehérje van, de a pozitív próba miatt ezt itt is elvégzünk egy kísérletet, ez a biuret próba. Először a tojásfehérjéhez nátriumhidroxidot adunk, és jelentős változást nem tapasztaltunk. Ezután a kémcsőben lévő részfulfátot is hozzáadjuk, vagy annak egy részét, és megfigyeljük a változásokat. Gyönyörű lila színre változott, átlátszó oldatról van szó, nincsenek benne, nincs csapadék, vízben oldhatatlan anyag. Ugyanis ezek a kék színű, ezek a kék színű rézionok a fehérjével komplexeket képeznek, és ezt a átlátszó lila színeződést adja ilyen közegben. Készült Szarvasváros önkormányzata és a Magyarországi Evangélikus Egyház konzorciuma megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával. Köszönjük a Magyar Állam és az Európai Unió támogatását!